Sziasztok, Szűcs Attila vagyok. Soron következő videómban vagy videóimban még gondolkodok, hogy ez most több részből álljon, vagy egy részből álljon, majd attól függ, hogy itt milyen terjedelemben sikerül előadni magam. Borításokról, fákról, illetve ezeknek az összeállításáról lesz szó. Ez nem oktató videó, én nem vagyok oktató, meg nem vagyok profi, amatőr pingpongjátékos vagyok, megye egyes szinten játszok, ilyen 1600 pont körül van a ranglista pontszámom. Viszont hát 13 éve pingpongozok, már volt lehetőségem megismerni a sportszereket, és hát aki hozzám hasonlóan benne van már sok-sok éve ebbe a pingpong témába, az tudja nagyon jó, hogy ez egy végeláthatatlan történet. Sokszor elég kilátástalan is. Lehet millió borítástesztet találni a YouTube-on, meg az interneten, leírásokat, meg ütőfa tesztet, meg minden egyebet. Csak éppen ebben a hatalmas túlkínálatban egyszerűen elveszik az ember. Főleg akkor, hogyha nincs ott a közvetlen környezetében valaki, aki megmondja, hogy na akkor te ezzel játszál, vagy te azzal játszál, mert neked ez a jó, vagy az a jó. Nekem sose volt személyi edzőm, magamnak tapostam ki ezt az utat. Merem állítani, hogy vagyunk ezzel még néhányan így. Ez egy kis tapasztalat megosztás azoknak, akik hát még ezelőtt állnak. Tehát konkrétan a teljesen kezdőknek, középhaladó játékosoknak, akik azon gondolkoznak, hogy mivel kellene elkezdeni pingpongozni, most itt a kezdőkre gondolok, vagy azokra a középhaladókra, akik azon gondolkodnak, hogy mire kellene váltani, mert ez ami most van, ez valamilyen nem jó, túl lassú, túl gyors, túl ilyen, túl olyan, azoknak próbálom az én tapasztalataimat megosztani. Még egyszer hangsúlyozom, senki nem szponzorál, nem is fog szerintem, semmilyen gyártó felé nem vagyok elkötelezve. Egyszerűen ezek a saját tapasztalataim, amik azért tudtak kialakulni egyébként, mert én nem csak saját magamnak állítok össze pingpongütőket, hanem környezetemben lévő sporttársak közül is nagyon sok megkért rá. Szeretem csinálni, ezért sok mindenkinek elvállalom. A másoknak gyártott eszközöket is úgy általában van szerencsém kipróbálni. El szoktam kérni néhány ütésre, vagy legfeljebb egy szetre. Azokról a véleményeimet följegyzem. Van nálam egy nem kőbevésett rosta, ami vagy átmegy az adott eszköz, vagy kiesik. Ha átmegy, az azért megy át, mert úgy gondolom, hogy árérték arányban valamilyen szintre valakinek az jó lehet legközelebb is. Ha meg nem megy át, akkor az azért van, mert úgy gondolom, hogy vagy túl drága ahhoz képest, amit tud, vagy olcsó is, de olyan is, tehát hogy nem biztos, hogy még egyszer valakinek ajánlanám. Tehát több részre bontottam ezt a kis videót. Először is lesz egy kezdőknek, teljesen kezdőknek kitalált rész, ahol hát főleg ilyen kínai eszközöket fogok bemutatni, illetve hát beszélni róluk. Aztán lesz egy olyan rész, ahol magáról az összeállításról, ragasztóról, minden egyébről, az ott fölmerült tapasztalataimról fogok néhány szót beszélni, illetve lesz utána egy rész, ahol az ütőfákról, kicsit részletesebben, illetve a legvégén a borításokról. Tehát először is ezekről a kínai dolgokról, de még mielőtt belekezdenék, egy rövid kis áttekintést megosztanék azokkal, akik most kezdik a pingpongot. Tehát alapvetően, aki most kezdi, két lehetősége van, vagy valamelyik webáruházból néz egy olcsó pingpongütő komplett összeállítást, vagy mondjuk elmegy egy sportszeráruházba, és akkor ott vesz egyet kompletten, mondjuk a Decathlonba, csak hogy mondjak egyet, ott is van többféle minőségi kategória, amely Decathlonról beszélünk, van olyan, hogy kezdő, haladó és professzionális. Na most, ami ott professzionális, én azt javaslom legfeljebb megvenni, mert az valójában nem professzionális, hanem az egy kezdőknek olyan szinten alkalmas ütő, hogy arról már nem esik le a labda, van egy nagyon kicsi spinje, tehát gyakorlatilag lehet vele pörgetni, nyesni, de nyilván nem olyan szinten, mint mondjuk egy egyedileg összerakott, komolyabb összeállítással. Ezt egyébként lehet tesztelgetni, ha például egymás mellé rakunk két ütőt, van is erről több helyen lehet YouTube-on találni, mondjuk egy kezdőt, meg egy profi ütőt, és profi támadóütőt, és mondjuk ugyanolyan magasságból rájtjuk a labdát, látható, hogy mi a különbség a visszapattanásban, vagy például egy ilyen nyeső mozdulatot teszünk, akkor látható, hogy mennyire ugrik el oldalra a labda. Nagy különbségek vannak. Ha valaki elkezd nézelődni, és nem a legolcsóbb ilyen komplett ütőt akarja, vagy mondjuk egy
középhaladó vagy ilyen úgynevezett professzionális komplett ütőt akar venni, hanem mondjuk akar egy ilyen összeállítást csináltatni valakivel, vagy akár saját maga meg akarja csinálni, ettől se kell megijedni, és akkor erre adok én most tippeket, hogy mik azok a olcsó eszközök, amik szerintem alkalmasak arra, hogy mondjuk kiváltsunk egy ilyen komplett ütőt, tehát egy ilyen kezdőütőnek teljesen jó, sőt, még ezek között vannak olyanok is, olyanok is használnak, akik tudomásom szerint több éve játszanak. És akkor pár szót arról, hogy abban az esetben, hogyha így valaki neki akar állni, akkor miket kell először is tudnia. Van háromféle besorolás, van a defenzív, az on, meg az offenzív. Az ütőket is, tehát az ütőfákat, meg a borításokat is ebbe a három kategóriába sorolják alapvetően a gyártók. De ezen kívül még rengeteg paraméter van, tehát borításoknál csak, hogy néhány típus mondjak, és most nem a teljességbe akarok belemenni, csak hogy gondolatébresztő. Vannak ugye tükörszoftok, vannak anti-spin borítások, hosszú szemcsék, rövid szemcsék, és ezen kívül még például a borítás alatt lévő szivacsvastagság, ami egy alapvető paraméter. Védőszemcsénél van olyan, hogy nincs is alatt a szivacs, tehát nagyon sokféle verzió van, és hogyha ebbe valaki bele akarja ásni magát, hát annak rá kell szánni az időt rendesen. És akkor még nem beszéltem az olyanokról, olyan paraméterekről, mint a dwell time, a gear, a speed, a spin, ugye ezek, meg még lehetne sorolni. Ezeket a paramétereket, ha meg akarjuk tanulni, akkor nyilván ezeket át kell érezni, ki kell próbálni ezt a csomóféle borítást, hogy rájöjjünk, hogy ezek a paraméterek nagyjából mit takarnak. Van egy olyan weblap, hogy revspin.net. Ez a revspin.net, ez nem csak, hogy tartalmazza ezeket a paramétereket, általában a gyártóiakat is, de tartalmazza a felhasználói vélemények által kialakult ilyen paramétereket a borításoknál és a fáknál is. És ez azért jó, mert ugye a gyártó azt mond, amit akar, viszont ezen a Revspinen felhasználói vélemények vannak. Persze ott is lehetnek sületlenségek, általában ide amatőr játékosok írnak, bár van, hogy profik is hozzászólnak. De a lényeg az, hogy az átlag alapján alakulnak ki ezek a pontszámok, amik szerintem sokkal beszédesebbek, mint a gyártói pontszámok. Tehát én azt mondom, hogy az, amit ott találunk, az egy sokkal exaktabb dolog, főleg akkor, hogyha az adott borításra vagy fára vonatkozóan sok vélemény van, mert akkor egy olyan átlag alakul ki, amire azért már lehet alapozni. Kezdjük akkor az általam javasolt olyan kínai eszközökkel, amiből egy jó kis kezdőütőt össze lehet rakni, és akkor itt megegyezném, hogy a leírás részbe oda rakom majd ezeket a linkeket, hogyha valaki meg akarja venni, akkor meg tudja venni magának. És én AliExpress-es vagyok, AliExpress-es linkeket tudom ide rakni, mert én azt használom, de biztos vagyok benne, hogy a Temun, meg a Sheinen, meg nem tudom milyen felületeken is elérhetők ezek az eszközök. Tehát itt komplett ütőket fogok első körben bemutatni. Tehát először is egy Bore Engineer Timber ütőfa, ehhez tartozik egy Kokutaku 868 borítás. Azért ezzel kezdem, mert ez az az összeállítás, ami így a best of. Tehát ezt tőlem legalább, nem is tudom, 80-10 biztos, hogy kérték itt a környezetemben, hogy rendeljek ilyet, rakjam neki össze, mert ez árértékarányban nagyon jó. Viszonylag nehéz összeállítás, és akkor itt is majd ki fogunk később térni arra, hogy kinek jó a nehéz, kinek jó a könnyű. Nyilván, hogy ez is döntés kérdése, meg mondjuk attól is függ, hogy milyen állapotban van az adott egyén. Én például könnyű összeállításokat tudok játszani, mert gond volt a jobb csuklommal, ami hát visszaköszön, tehát sose gyógyul meg úgy Isten igazából tökéletesre. Épp ezért mondjuk egy 200 g fölötti összeállítás nekem az öngyilkosság. A Kokutaku árértékarányban egy nagyon jó kis borítás, kínai, tehát ez egy ragadós típusú. Ugye vannak ezek a kínai típusú borítások, aminek ragadós a felülete, meg vannak az európai típusú, japán borítások, amik lehetnek hibridek is, tehát csak ilyen kicsit ragadós, vagy lehet olyan, hogy egyáltalán nem ragad a felülete. A DHS Hurrikán sorozat az, ami ebbe a vonalba az etalon, ott is van több típus, meg van nagyon drága, meg olcsóbb, national, meg conventional verzió, meg ilyen-olyan. A Kokutaku is egyfajta ilyen DHS Hurrikán klón, de nyilván jóval olcsóbb. Másfajta fát is lehet hozzá venni. Én ezt a Bore Engineer Timert ezt azért rendeltem meg, mert tetszett külalakra, ez egy
Oran pluszos, mindenre jó fa, de nagyon jól lehet vele támadni egyébként. Ugye mondtam az elején, hogy van defenzív, tehát védekező, mindenre jó ez az Oran, meg van az offenzív, ugye, tehát ez gyakorlatilag ez ilyen Oran plusz vagy off minusz, inkább Oran pluszos fa, meg maga a borítás is. Tehát ez egy Oran érzetű összeállítás. Most mondtam, hogy vannak egyéb paraméterek is, például a fánál a sweet point, tehát hogy mekkora az az édes folt a fán, ami arra alkalmas, hogy ugyanúgy menjen róla a labda. Ezeknél az olcsó fáknál az jellemző, hogy a sweet point nem olyan nagy, tehát ennél is ezzel szembesülni kell, de egyébként azt is tudni kell, hogy amikor ütjük a labdát, akkor nagyjából a pingpongütőnek a közepével ütjük szinte mindig, az a 6-8 cm-es átmérővel. A 90%-ban ott találjuk el a labdát. Nyilván van, hogy a szélével, meg ezzel, azzal, hát nyilván egy ilyen összeállításnál olyankor máshogy megy a labda, de hát valamit valamiért. Ez egy olyan összeállítás, amit én merek javasolni annak, aki hát egy ilyen belépő szinten akar egy viszonylag jó összeállítást. Aztán itt van a következő, ez a XVT Lea Suan, ha jól, nem tudom, jól mondom-e, vagy jól ejtem ki a fának a nevét, ez is egy kínai fa, AliExpress-es, meg egy Reaktor Tornado 5 borítás, illetve hát 2 mindkét oldalra ezt raktam. Ez egy nagyon olcsó, ez még olcsóbbra jön ki, tehát ilyen 10 000 forint alattra jön ki. Belépőszintű, nem nagyon van katapultja a borításnak, tehát kisebb, mint a kokutakuknak. Hát azért át lehet vele ütni, meg enyhén pörög is a labda, tehát lehet vele pörgetni. Valakinek, aki még kevésbé agresszív összeállítást akar, tehát úgymond ilyen sörpingpongra szeretne egy összeállítást, de azért olyat, ami nem olyan, hogy beleütünk, és akkor leesik elénk 1 méterre a labda, meg egyáltalán semmit nem lehet vele pörgetni. Hát annak például ez tökéletes, ez 8-10 000 forintból simán össze lehet hozni. Itt azért még kell ragasztó, meg jó esetben élvédő, meg mit tudom én, de hát azok fajlagosan leosztva azért nem olyan hatalmas költséget raknak rá a komplet összeállításra. A súly, a tömegeltérések is jelentősek. Például ez az XVT fa, ez 70,2 g-os, ez egy nagyon könnyű fának számít. Például egy butterfly fa, olyan fa, ami nem balzamagos, ilyen 85 és 100 g között van. Általában mondjuk a butterfly-ok ilyen 90 g fölött vannak picivel, de szóval ez a 70 g, ez kimondottan könnyűnek számít. Például az ilyen csuklófájosoknak, vagy gyerekeknek is nagyon jó ez az összeállítás, mert könnyű az egész. Így néznek ki ezek az ütő komplett. Ezen van egy kínai élvédő, majd erről is fogok külön beszélni, hogy milyen élvédők vannak, illetve hogy érdemes, nem érdemes, erről is megosztanak a vélemények, de ezt majd később. Hát itt látható, hogy volt olyan, hogy egész többféle borítást is itt ragaszgattam, ezt csak úgy az érdekesség kedvéért raktam ide ezt a képet, meg nyilván van olyan is, hogy használt fára ragasztunk új borítást. Egyébként általánosan elmondható, hogy nagyon eltérőek ezek a borítások olyan tekintetben is, hogy mennyi ideig bírják. Ez egy durability paraméter a Refspinen. Én kimondottan preferálom az olyan borításokat, amik sokáig bírják. Nyilván az fajlagosan vagy leosztva élettartamra azok a legjobbak árérték arányban is. Ezek a kínai borítások mennyi ideig bírják, nyilván függ attól is, hogy vannak kezelve. Nagyon-nagyon fontos, hogy tartjuk karba a borításokat, tehát hogy tisztítjuk-e. Mert tisztítás az nyilván, hogy alapvetően fontos. 2000 forintért lehet kapni csodálatos ütőtisztítókat, hozzá egy szivacsal, vagy egy ilyen antisztatikus kendő rongyal, és akkor gyakorlatilag játék után letisztítjuk őket, és akkor gyakorlatilag jelentősen meg tudjuk vele hosszabbítani az élettartamot. Ugyanígy igaz ez a borításvédő fóliákra is. Tehát lehet kapni akár ilyen nagyon ragacsos borításvédő fóliákat, vagy kevésbé ragacsosat, én jobban szeretem azt, ami így szépen ráragad. És akkor gyakorlatilag az oxidáció az nem tud megtörténni két játék között a felületen, ami megint egy nagyon fontos dolog, mert az egy dolog, hogy játék közben kiütjük a szivacsot, és akkor azért változik meg egy idő után a borítás paramétere, meg azért esnek le róla egy idő után a labdák, de maga a felület is el tud öregedni, eloxidálódik, és akkor gyakorlatilag elveszti a spin paraméterét, vagy lecsökken, és akkor már nem úgy játszható, le kell cserélni. Tehát időnként le kell cserélni ezeket a borításokat. Milyen gyakran? Ez lehet 3 hónaptól egészen akár 1 évig is, de van, aki évekig játszik ugyanazzal a borítással, nyilván az már nem olyan, de hát szóval van olyan is. Profiknál van olyan, hogy egy tornament lemegy, és akkor csere. Tehát, de nyilván az egy más kategória, ahol
mondjuk a klub fizeti a borítást, meg más kategória az, ha saját magadnak kell kifizetni a borítást. És akkor még egy borítást megemlítenék, ezt a Battle Friendship 729-et. Ez itt egy Stiga VRB fára került, ez egy használt fa volt, le kellett cserélnem a borításokat, tehát itt mondhatnám azt is, hogy itt csak a borításról beszélek igazából. Azért hagytam benne, mert árérték arányban ez megint csak egy nagyon jó kínai borítás. Nem annyira ragacsos, tehát inkább ilyen hibrid, bár azért valamennyire ragad, de a lényeg az, hogy nagyon jó katapultja van. Én személy szerint japán borítást használok, a Nitaku Festar G1-ét. Úgy gondolom, hogy ha egyszer azok a borítások nekem túl nehezek lesznek, az egy tenzoros borítás, ami azt jelenti, hogy elég nagy katapultja van, és viszont ez egy könnyű borítás. Tehát sokan azt gondolhatnák, hogy a fa határozza meg az összsúlyt, nem csak a fa, hanem a borítás is nagyon jelentősen játszik. Ezek a Friendship 729-ek arányaiban könnyűek, tehát mondjuk egy G1-hez képest, és karakterisztikában én azt vettem észre, hogy nem különbözik olyan nagyon, nyilván különbözik, de ezzel is lehet nagyokat pörgetni, tehát viszonylag erőteljes tenzora van ennek a borításnak. Szóval én föl is jegyeztem magamnak, hogy miután kipróbáltam ezt a borítást ezen a fán, föl is jegyeztem magamnak, hogy egyszer úgy döntök, hogy nekem ezek nehezek, a G1-ek, akkor valószínűleg erre fogok váltani. Itt még egy súlyadat, tehát ugye 180 gram fölött, hát ez egy átlagos, most itt azért elég nehéz a fa, azt azért tudni kell, ez a Stiga fa elég nehéz. Na és akkor még két kínai borításról beszélnék, az egyik ez a National Target, ami egy Yinhe U2-s fára került föl. Ez a Yinhe U2 fa, ez egy optinusos fa. Ezek a Yinhe fák nagyon jók, tehát ezeket is AliExpressről le lehet rendelni, árérték arányban szerintem verhetetlenek. Ez a Yinhe U2, ez például Respinen nem kapott túl jó értékelést, de én próbaképp lerendeltem, és nagyon pozitív csalódás volt. Én azt gondolom, hogy off-minuszos kategóriában teljesen megállja a helyét. A sweet pontja is úgy gondolom, hogy kellően nagy, nagyon kényelmes a nyélfogás, illetve nagyon esztétikus. Én nagyon sokat adok az esztétikára, például nekem az ilyen mindenféle színbe pompázó nyelkialakítások nagyon visszataszítóak. Van, aki erre egyáltalán nem figyel, van, akinek kimondottan azt tetszik, ízlések és pofonok. A borításra a Sunway Target National semmi extra, tehát árérték arányban nálam ő nem ment át a szűrőn. Igazából csak azért raktam föl, mert volt egy ilyen fotóm erről a fáról, és ezt a fát akartam megemlíteni, de maga ez a borítás szerintem túl drága ahhoz, amit tud. Persze ez is olyan, hogy van, aki meg nagyon szereti. A másik fa, a Sunway-nek a T5000-es fája, illetve mellette az a két borítás, arról talán érdemesebb egy picit többet beszélni. Azért raktam így ezt össze, mert hát volt egy olyan fórum, ahol írták, illetve hát olyan kínai borításokat mutattak be, amiket nem kell boosterelni, és hosszú távú, viszonylag tartós borítások. Most erről boosterelésről csak annyit, tehát hogy lehet különböző olajokkal a gyári paramétereket kicsit visszaállítani, vagy eleve gyorsítani a borításokon. Vannak borítások, amik kimondottan nem is használhatók túl jól ezek nélkül a boosterek nélkül. Egyébként ezek a boosterek ilyen félig meddig engedélyezettek, félig meddig nem. Van olyan, ami egyáltalán nem engedélyezett, van amelyik talán igen. Én sose csináltam, le kell hozzá szedni a borítást, ott a szivacsot, meg kell vele várni, visszaragasztani. Nekem ez távol áll az én komfortzónámtól, hogy én ezt 2 hetente, 3 hetente megcsináljam egy ütővel. Tehát kimondottan olyan borításokat nézegetem, amik nem igényelnek ilyen boosterelést. Na most a Palio, ez az AK-47, na most ebből a pirosat rendeltem. Ebből van piros, sárga és kék. Ez egy nagyon népszerű kínai borítás, viszont európai jellegeket ölt, tehát nem ragacsos a felülete, és ami nagyon sajátossága neki, hogy nagyon kicsi a dwell-time-ja, tehát nem ül bele a labda a borításba, hanem nagyon kevés ideig érintkezik vele, amikor ütünk. Ami egy szokatlan dolog annak, aki nincsen hozzászokva, de itt jön egy nagyon fontos kérdés a képbe, hogy egyébként mindenkinek az a jó, amihez hozzászokott. Szóval azért is tartom nagyon fontosnak azt, hogy valaki, aki neki kezd a pingpongnak, vagy mondjuk
pingpongozik már egy ideje, és gondolkozik a váltáson. Nagyon-nagyon fontos, hogy mit kezdjen el használni, illetve utána mire váltson, mert utána ahhoz kell neki hozzászokni. Ha hozzászokik a rosszhoz, akkor utána neki lesz kellemetlen, hozzá kell szokni valami máshoz. Most a rossz idézőjelbe raktam, mert igazából nincs olyan, hogy rossz, bármihez hozzá lehet szokni, de mondjuk ha valaki hozzászokik egy olyan borításhoz, amit utána 3 hónap után mindenképp le kell cserélni, olyan rövid ideig tart, tehát a durability annyira rossz, vagy kicsi, akkor utána már ő neki nehezebb lesz hozzászokni egy másik borításhoz, főleg akkor, hogyha tetszik is neki, tehát azért ingoványos ez a talaj. Na, tehát visszatérve, ez a piros szivacsú, ez a leglassabb AK-47, fonákra került, általában egyébként a piros a fonák, a fekete a tenyéroldal, régen ez pont fordítva volt, mostanában így van. Van, aki tudni véli, hogy a fekete oldal egy kicsikét másabb is, meg egy kicsit tartósabb is, amióta így alakult ki a világ, hogy a fekete a tenyér, a piros a fonák. Hát én nem tudok állást foglalni ebben, minden esetre az tény, hogy ezek most már így vannak direkt gyártva. Hogy persze vannak egyéb színek is, most már többféle szín is engedélyezett, nem csak ez a kettő van kék, meg mindenféle rózsaszín. De a lényeg az, hogy a szabály, hogy nem lehet egyforma színű a kettő oldal, ezt mindenképp tudni kell. Tehát, hogyha valaki abban gondolkozik, hogy ő 2 feketét rak föl, hát ez felejtse el, vagy 2 pirosat, ilyen nincs, az szabálytalan. Egyébként, ha már a szabályoknál tartunk, ugye van a ITTF, vagy ITTF, hogyha angolosan akarjuk mondani, ott van egy szabályzat, a pingpong, nemzetközi pingpong szabályzat, abban például az is benne van, hogy mik azok a sportszerek, borítások, fák, amik engedélyezettek. Hogyha azon látunk ilyen ITTF vagy ITTF logót, meg hozzá egy engedélyszámot, tehát egy sorszámot, akkor valószínűleg az a borítás alkalmas arra, hogy tehát ő engedélyezett, és akkor gyakorlatilag játszhatunk vele mindenféle hivatalos versenyen. Itt ezek a palió borítások, ezek, hát most nem tudom, hogy van-e már neki, régebben nem volt ITTF engedélye, de teljesen mindegy, mert ha csak edzünk vele valahol, meg amatőr versenyeken indulunk, ott igazából nagy jelentősége nincs a dolognak. Piros szivacsú borítás, ez a leglassabb a 3 közül, viszont azt tudni kell erről a Semvé T5000-es fáról, hogy ez egy nagyon katapultos fa, ez egy belső karbonos fa, hogy alapvetően 3 féle fa van az Allwood, tehát teljesen tiszta fa, belső karbon, külső karbonos, illetve ezen belül még rengetegféle rétegrend, rétegszám, 3 rétegű, 5 rétegű, 7 rétegű, és akkor a tenyéren meg van egy Friendship 729 Bloom. Hát ez egy szokásos, ragacsos, nehéz kínai borítás. Az, aki ezt kérte tőlem, ő teljesen elégedett ezzel az összeállítással. Hát ez is egy lehetőség. Ez a T5000-es fa, ez egy nagyon népszerű fa, az AliExpress-en rengeteg helyen meg lehet venni. A lényeg, hogy azt azért tudni kell róla, hogy nagyon katapultos. Egy-egy nagyobb ütésnél nagyon száll róla a labda, szinte mindegy, hogy milyen borítást rakunk rá. Raktam össze egy ilyen AK-47 sárga szivacsos összeállítást. Ez már azért úgy eléggé visz, tehát itt szokni kellett a tulajdonosának azt, hogy itt elég nagy katapult van. Azért lehet is velük rendesen pörgetni, amihez még mondom hozzájön a T5000-nek a katapult hatása, tehát ezzel azért úgy meg lehet már küldeni a labdát. Bele sem merek gondolni, hogy mondjuk a kék szivacsos változatot, ha ráraktam volna erre a fára, hogy az hogy viselkedne, szerintem az már kezelhetetlen kategória lenne. Hát akkor ennyi. Következő részben találkozunk.